Arany János, a walesi bárdok. Edvárd király, angol király, léptet fakó lován. Hadd látom úgymond, mennyit ér a walesi tartomány. Van-e ott folyó és földje jó, legelőin fű, kövér? Használt-e a megöntözés, a pártos honfivér? S a nép, az Isten adta nép, ha oly boldog-e rajt, mint akarom, s mint a barom, melyet igába hajt. Felség, valóban koronád legszebb gyémántja Walesz. Földet, folyót, legelni jót, hegyvölgyet benne lesz, s a nép, az Isten adta nép, oly boldog rajta szír, kunyhói mind hallgatva, mint meg annyi puszta sír. Edvárd király, angol király, léptet fakó lován, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Montgomery a várneve, hol aznap este szállt, Montgomery a várura vendégli a királyt. Vadat és halat, s mi jó falat, szemszájnak ingere, sürgő csoport 100 szolga hord, hogy nézni is tere, s mind amiket a szép sziget ételt, italt terem, s mind ami bor pezsegve for túl messzi tengeren. Ti urak! Ti urak! Hát senki sem kacint értem pohárt. Ti urak, ti urak! Ti Walesz, ebek! Ne éljen Eduárd! Vadat és halas, mi az ég alatt, szemszájnak kellemes, azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak! Hitvány, ebek! Ne éljen Eduárd! Hol van ki zengje tetteim? Elő egy walesi bárd! Egymásra néz a sok vitéz, a vendégvelsz urak orcáikon, mint félelem sápadt el a harag. Szóben szakadt, hang fennakad, lehellet megszegik, ajtó megöl, fehér galamb, ősz bárd emelkedik. Itt van király, ki tetteidet elzengi, mond az agg, s fegyver csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyver csörög, haló hörög, a nap vértóba száll, vérszagra gyűl az éji vad. Te tetted ezt, király, levágva népünk ezrei, halomba, mint kereszt, hogy sírva tallóz, aki él. Király, te tetted ezt, mágiára, igen kemény, parancsol Eduárd. Ha, lágyabb énekel nekünk, s belép egy ifjú bárd. Lágyon kél az esti szél, mi a fordöböl felé, szüzek, siralma, özvegyek, panasza nyög belé. Ne szűj rabot, te szűz, anya, ne szoptass csecsemőt! S int a király, s elérte még a mágiár menőt. De vakmenőn sívatlanul előáll a harmadik. Kobzán a dal, magára val, ez íge hallatik. Elhúgy csatában a derék, no halld meg Eduárd, nevet ki dicselejtené, nem él oly walesi bárd. Emlékes hír a lanton még, no halld meg Eduárd, átok fejedre minden dal, melyet zeng walesi bárd. Meglátom én, s parancsot át király rettenetest, mágiára ki ellenszegül minden walesz énekest. Szolgái szétszáguldan a korszák szerint tova, Montgomerybe így esett a híres lakoma. S Edvárd király, angol király, vágtat fakó lován, körötte ég, földszint az ég, a walesi tartomány. 500 bizony dalolva ment lángsírba walesi bárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Eduárd. Ha, mi zúg, mi éj dal London utcáin ez? Felköttetem a Lord Majort, ha bosszant bármin ez. Áll néma csend, légy szárnya benn, se künn nem hallatik. Fejére szól, ki szót emel, király nem alhatik. Ha, elősíp dobzene, harson a fülembe zúgja, átkait a walesi lakoma. De túl zenén, túl síp dobon, riadó kürtön át, 500 énekli hangosan a vértanú dalát.